Na hát milyen volt ez a váltó, ez a 400-as váltó? Azért van egy nagy hiányzatok, és egy fiatal srác helyettesített a Milák Kristófot. Jó volt, most hogy megtettem az időt, még boldogabb vagyok. Nem számítottam, hogy ennyi kijön belőlem. Nyilván azért Szemi most viszont egy 50 gyorsat előtte. Ahogy mondták az elején, ez egy olimpiai felkészülés miatt van ez a váltó, úgyhogy gyakorlunk, mert jövőre az ilyen nagy versenyek vannak. Látod, hogy a Szebi tényleg előtte úszott egy 50-et, ő benne még maradt, szerinted? Biztos, hogy maradt, meg mindenki edzésből van, mindenki fáradt, úgyhogy, hogy mondtam, edzünk most, ez arra jó, úgyhogy én is ezért úszok ilyeneket, hogy 2 hát, 100 hát, 50 hát. Szóval biztos, hogy maradt benne, úgyhogy jövőre megpróbáljuk kihozni belőle a maximumot. Mondod, hogy hátat úszol, de azért a 100 gyors, az nem engeded el. Ja, de hogy is nem, hát aztán, mint jönnek a komolyabb edzések, meg a felkészülés vég, akkor a hátat teljesen elengedjük. De hát most azt kell, hogy sorozatterhelésben legyek, úgyhogy csak ezért úszom a hátakat. Gondolom, hogy nem te raktad így össze a programot, hogy úsztál egy 50 gyors, aztán futottál gyorsan a 4x100-asra. Hát most nem marad bennem semmi. Úgy érzem, hogy most ez a mai elég szenvedős volt. Októberben most kezdtem is nem régen edzeni rendesen, és a testem még már egy picit fáradt, de még nem is olyan jó formában. Úgyhogy általában eddig minden hálomáson részként egy számot úsztam, és jó volt most. Nagy gond nem még egy százat leúszni váltóval. Főleg váltó, mert szeretek változni, csak most azért úgy éreztem, hogy annyira nem fog jó esni, nem is esett jó, de még nagyon messze van a főverseny, úgyhogy ilyeneket szabad nyugodtan úszni. És az 50 azért jól esett egy ilyen közönség előtt? Persze, az mindig. Itt tényleg nagyon szeretek versenyt, főleg az 50-et, mert azt tudom, hogy elejtő végig hogy kell, mi kell, tudom, hogy nem fogom sokszor mindig valamit elrontani. És bármennyire komolyan fogom fel, például múlt héten Athénban, ugyanezen a versenyen, világkupán, bármennyire jó felkészülök, mindig kapok egy plusz motivációt, energiát, amikor ilyen közönség előtt úszok. Jobb is lett az eredmény most, mint előző két verseny. Megkérdezted itt, hogy mennyi volt az első 50-ed, mert nagyon jónak érezted, időt is tudod. Jó? Jónak érzed? Vagy jónak, hogy érzed? Jónak érzem igazából. Az a kérdés, hogy hanyadikként fordultam, azt nem tudom, hogy láttátok-e. Hát lehet, hogy azt mondom, hogy ez élvonalban top 3-ba. Nagyon élveztem, nagyon jó verseny volt. Hangulat elképesztő. Ez a Duna Arénás versenyeket imádom. Ekkora közönséggel főleg. A hangulatra külön ki akartam térni, mert éppen Kapás Boglárkával interjúztam, és nem hallottuk egymást, szóval annyira üvöltött a közönség neked. Ezt mennyire érzékeled ott a vízben? A vízben nem igazán érzékeltem, inkább annyi volt bennem, hogy csak az utolsó 15 métert bírjam ki, nagyon nehéz volt, de sikerült valamilyen szinten. Jó bemelegítés volt ez így 200-ra? Hát még lesz egy 100 gyors is, úgyhogy az nem hiszem, hogy egy levezetés lesz, de meglátjuk. Hogy esett most itt az úszás, mennyire élvezted? Nagyon jó volt, ugye a reggeli úszást gyakoroljuk, hogy reggel próbáljuk kiúszni magunkat, és nem gondoltam volna, hogy délután ennyivel jobb lehet. Valószínűleg a Simonova nem lett volna mellettem, ez nem is sikerül ennyire, hiszen ő volt így a közelemben, és nagyon boldog vagyok, hiszen 4.06.55, ami elég közel van a kaposvári úszásomhoz, és még csak október van, és augusztus végén kezdtünk el edzeni, úgyhogy nagyon jó úton vagyunk szerintem, és ezzel a lendülettel megyek tovább. No, hát itt nem kellett a medencében a természettel küzdeni, de milyen volt így medencében úszni? Se hínár, semmi hullámcsapások? Hát a lassú évkezdethez képest egész jó. Így októberben nem számítottam ennél jobb úszásra, sőt igazából rosszabbra, úgyhogy örülök az időnek. Nyilván ennél lehet jobbat úszni, meg van is benne, de volt egy hosszabb pihenő a világbajnokság után. Szépen lassan kezdtünk bele a felkészülésbe, hiszen elég hosszú a szezon. Ugye karácsonykor semmi esély nincsen a leállásra tulajdonképpen, hiszen jön februárban a világbajnokság, aztán pedig menni kell tovább az olimpiai felkészüléssel. Úgyhogy így egy kicsit lassabban kezdtük ezt az évet, ahhoz képest pedig elég jó ez az idő. Mennyire rövid neked ez a táv a 400? Hát ez elég rövid, lesz még ennél rövidebb is itt a 3 nap folyamán a 200 gyorsal. Úgyhogy
meglátjuk, hogy azok hogy mennek. Nyilván a holnapi 1500 az, ami talán a három versenynapon a három versenyszámunk közül a legjobban fog menni. Úgyhogy azt várom nagyon, és majd meglátjuk, hogy a többivel mi lesz.